Árfa a legősibb hangszer, mégis ebben a formában, amelyben ma a klasszikus zenében használjuk, mindössze bő 200 éve létezik. A 18. századig a csembalóhoz és orgonához hasonló módon használták a hárfát akkordikus kísérő hangszerként, majd a 19. században a szalonok a házi muzsikálás fontos eszközévé vált, és a hangszer idiomatikus nyelvének fejlődésében Parish Alvars hozott nagy áttörést. A 20. század során a hárfa repertoár robbanásszerűen nőtt, és egyfajta kettősség jellemezte, hiszen a francia zeneszerzők, például Debussy, Ravel kifejezetten szerették használni, míg az atonális forradalom képviselői, a német és osztrák zeneszerzők, mint Schönberg vagy Berg, nem igazán fordultak ehhez a hangszerhez. Kiváló hárfás zeneszerzők bővítették a hárfa repertoárt saját szerzeményeikkel, illetve rengeteg átirattal. Ezek voltak például Tournier, Salcedo, Renier vagy Hasselmans. A hárfa repertoár a mai napig exponenciálisan nő, számos kortársmű is születik. Szóló, kamara felállásokra, illetve zenekari darabokba is rendszerint használnak hárfát a kortárs zeneszerzők. A kamarazenében számos formáció létezik, vannak a standard és a különleges hangszerösszeállítások. Duók esetén például beszélhetünk fuvola hárfa, hegedű, cselló, ének, szaxofon, oboa vagy klarinét, esetleg gitárhárfa összeállításról, és természetesen vannak még mások is. Triók esetén nagyon népszerű a fuvola brácsa hárfa trió, a fuvola cselló hárfa felállása is sok mű született, hegedű brácsa, illetve cselló hárfa felállása is nagyon gyakoriak a művek, a fuvola klarinét hárfa sokkal ritkább. Kvártet és szextet ritkábban fordul elő a hárfa repertoárban, viszont kvintet és szeptet annál több van. Ha szereted az operát, akkor rendkívül sokszor fogsz találkozni a hárfa hangzásával, különböző kadenciák vagy áriák kísérő hangszereként. A szimfonikus repertoárban a hárfa vagy a hárfás rendszerint szólisztikus szerepben jelenik meg, számos alkalommal fontos szerepet bíznak rá a zeneszerzők. Gyakran mondják, hogy a hárfa repertoár kicsi. Ez lehet, hogy így van, hiszen a zongora repertoárhoz képest mindenképpen egyet kell érteni ezzel az állítással, de pont ezért talán nagyon fontos, hogy nagyon jól ismerjük, és foglalkozzunk a bővítésének gondolatával, akár olyan szinten, hogy saját átiratokat készítünk, vagy keressük az esetleg még eddig ismeretlen feledésbe merült műveket. Nagyon fontos számunkra a kortárs zene, hiszen egy olyan lehetőséget kapunk kortárs zenei művek előadása közben, akár szóló, akár kamara, akár zenekari művekről van szó, hogy találkozzunk a mű létrehozójával, és ez minden esetben egy izgalmas párbeszédnek lehet a kezdőpontja. A szaxofon fiatal hangszer, a repertoárja is szűkös, csupán 180 évnyi a hegedű 400 évéhez képest. Nem megyünk bele most hangszertörténetbe, hiszen az túl hosszú lenne, viszont nagyon fontos, hogy ismerjük azt és megértsük, így tudjuk elhelyezni a repertoárt is. A legelső darabok a hangszer feltalálójának Adolf Sax felkérésére íródtak, leginkább barátait, muzsikusokat kért meg arra, hogy komponáljanak erre a hangszerre. Ilyenek voltak Jean-Baptiste Sangelé, vagy például Jules Demerseman. Aztán a 20. század derekán egy amerikai amatőr szaxofonos hölgynek köszönhetően ismét kaptunk egy csokornyi művet, melyeket ő rendelt már jóval ismertebb zeneszerzőktől, ezek Claude Debussy, Florence Schmitt vagy André Caplet. Aztán az igazi repertoárfejlődést a 20. században a két szaxofonos nagyágyú, Marcel Mühl és Sigurd Drascher hozta meg. Annyira kiemelkedő szólisták és játékosok voltak, hogy rengeteg szerzőt ihlettek meg. És ahogy a klarnét történetében is el kellett teljen körülbelül 90 év, mire Mozart megírta a klarnét versenyét, így a szaxofon számára is körülbelül 90 évvel később jöttek az igazi nagy művek, ennek a két óriásnak köszönhetően. Ezek a Glazunov, Iber, Tomasi, illetve a Dubois szaxofon versenyei. A hangszerünk repertoárja exponenciálisan nő, és mivel kevés a jelentős darab, ezért nagyon hamar fordulunk az új művekhez,
és egy-egy sikeres új mű nagyon hamar futótűzként fut végig a világon, és beépül a szaxofonosok repertoáriába. Gondoljunk csak Piet Schwertz Klonosz című kompozíciójára. 1991-ben komponálta, tehát az elmúlt 30 év alatt ez a darab az egyik legnépszerűbb és egyik leggyakrabban játszott repertoár művé vált. Csak a YouTube-on több mint 1000 felvétel található meg belőle. A kamarázási lehetőségeink is igen nagyok, persze a legstandardebb és a legismertebb a szaxofon kvártett, a négy különböző szaxofonból, szoprán, alt, tenor és baritonból álló formáció. A legelső mű erre is még az 1800-as években született, ugyancsak Jean-Baptiste Sangelé, aki korának híres hegedű művésze volt, Sangelé tollából, viszont Mühl és Rascher kvártettjei eredményezték a repertoárfejlődést itt is. A Rascher kvártett azért is különleges, mert a mai napig is egy fennálló aktív együttesről beszélünk. Természetesen már nem játszik benne alapítótag, a zenészek lecserélődtek, de a szellem, az tovább, amit továbbra is magukkal visznek, az a repertoárbővítés és az új művek születése. A Rascher Saxophone Quartet 2 éve ünnepelte 50. születésnapját, és koncertjeiken leginkább a számukra írt kompozíciókat adnak elő, amelyek száma meghaladja a 300-at. A fontos az, hogy meg kell ismernünk a repertoárunkat, el kell helyeznünk a szaxofon és a zene történetben is. Fel kell mérnünk a művek mienségét, minőségét. Kreatívnak kell lennünk a kamaraformációk megalapításában. Okosan kell megválasztanunk az átírandó műveket. Jól kell ismerjük a korosztályunk zeneszerzőit, velük együttműködve tudunk új művek születésében részt venni, és ezzel hozzájárulni a szaxofon repertoár bővüléséhez. De leginkább flexibilisnek és mindenre nyitottnak kell lennünk ahhoz, hogy jó szakemberként mindig képesek legyünk fejlődni és tanulni.